A Midsommar gyilkosságok. Dél-Írország, Düró, 1955. Liam. Liam. Mit akarsz ezzel? Liam. Liam. Vérrel írva. Midsummerverse írók köre. Következő találkozó június 14-e fél 8. Viszlát, Mr. Hadley! Kellemes estét! Phoenix megfordult, és kétszer lőtt. A 35-ös kaliberű lövedékek átszelték a levegőt, és hangosan csapódtak a farakásba 2 centire az orosz katona vállától. A következő pillanatban megszólalt a félautomata Uzi, és Phoenix megpördült. Mrs. Bundy? Mrs. Bundy? Ajkaik összefortak a zafír mézillatos sötétben. Hűvösen, erőteljesen, engedékenyen is, amint a fagyos hullámok felcsaptak. Jó napot, Mrs. Hutton! Jó napot, Mrs. Bundy! A találkozóra megy, igaz? Igen, oda tartok. Gerald, Mr. Hadley ott van már? Igen, ön lesz az első. Igazán? Rendben. Megingott, amint magához húzta erős férfias karjával, melynek szorítását a sejem estéi ruháján keresztül érezte. Scum! Scumbag! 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 Scum! A belváros marajának ismétlődő üteme. Scumbag! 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 Scum! Régen! Az meg micsoda? Ő Hector. A sárkányom. Arra gondoltam, elviszem a ma esti találkozóra. Istenem, asszony, nem mondod komolyan.
Hogy megy? Nagyon jól ment, amíg félbe nem szakítottál. Scum. Scumbag. Scumbag. Scum. Kicsit ismétlődös, nem gondolod? De igen az. Ez a lényeg. ben Sebastian Lydiard, Herbert Lydiard dédunokája, aki Sir John Jarvis alatt szolgált Napóleon ellen. Indulnunk kell, Honoria, el fogunk késni. Várhatnak kicsit. Majdnem végeztem a 19. századdal. Ó, ennek örülök. Sebastian Lydiard, Edward Lydiard, a tiszteletreméltó William Lydiard, George Lydiard, Herbert Lydiard, Henry Lydiard, és aztán Ralph. Igen. Ralph Lydiard. Soha nem bántad meg, hogy hozzá mentél, Amy? Úgy értem, eszedbe jut-e, hogyha nem teszed? Talán még mindig élne. Nem. Nos, én igen. Nos, elérkeztünk ahhoz a kérdésünkhöz, hogy melyik írót is hívjuk el hozzánk. Mit szólnak Jilly Cooperhez? Azt hittem, íróra gondolt. Önök szerint eljönne hozzánk Frederick Forsyth? Igen, csak kétlem. Ez csodás ötlet, Gerald. Nos, Különösen, mivel épp thrillert ír, úgy gondolom Frederick Forsyth elsőrangú lenne. Soha nem jönne el. Azt mondaná, nem ér rá. Mindezt mondja. Én Seamus Heaney-t szeretném. a költőt? Még egy költőt ne. Az a múltkor is olyan rémes kis alak volt. Igaz. Mit szólnak Max Jenningshez? Hogy? Max Jennings? Miért ő? Ezt hogy érti? Ki az a Max Jennings? Tudod, Honoria, épp a könyvét olvastam a Meszti tájakon. Bestseller volt. Nem. Én vagyok a csoport elnöke. Nem akarom itt látni. Miért nem? Úgy gondolom, ő nem elég jó. Nézzék, mit szólnak Ellen Bennetthez? Őt tavaly próbáltuk. Jeffrey Archer? Közönséges. Jó, későre jár, és fel kell készülnem a holnapi órámra. Miért nem bocsátjuk szavazásra? Max Jennings. Én nemet mondok, ellenzem. Ez már nem számít, többség dönt. Max Jennings lesz az. Valami Midsummerville-i írókör jelentkezett. Szeretnék, ha elmennék hozzájuk. De nem mész el, ugye? A levél írója Brian Clapper. Van saját fejléce. Elnök Gerard Headley. Talán ismered? Nem korai ez még? Nem. Már fent vagyok. Gerard Headley. Július 1-ére hívtak meg. Azt hittem, Düsseldorfba mész, vagy Dániába, vagy hova. Dániába 2-án utazom. Csak nem akarsz elmenni egy unalmas írókörbe? Hogy őszinte legyek. De igen. Igen. Hogy őszinte legyek. Igen. El fogsz késni. Igen, pedig micsoda öröm. Van néhány tolvajom, autólopás. Semmi, amiért sietnem kéne. Ha nem ölnek meg valakit hamarosan, el fogsz lustulni. Nem fogok. Tudod, már is az vagy. Nem vagyok az. Ó, hagyd csak.
Sally! Szia, apa! Micsoda meglepetés. Azt hittem úton vagy Lengyelországban. Így is van, mindjárt elmagyarázom. Ő egyébként Brad. Hello, Brad. Csak egy percünk van. Gyertek, gyertek. Anyád is itt van. Tud beszélni? Tehát a többiekkel Párizsban találkozunk, és onnan vonattal megyünk tovább. Lengyelországban megértik azt, hogy sok hűhó semmiért. Apa, ez Shakespeare. Őt mindenhol megértik. És ahogy Brad rendezte, nem nagyon... Nem verbális? vizuális. Szóval mi szél hozott erre, drágám? Nem, mintha nem örülnénk, hogy látunk. Semmi köze ahhoz a fonott kosárhoz, amit úgy próbáltál meg behozni, hogy ne vegyem észre. Szóval mégis észrevetted, igaz? Oh. Úgy hívják Kilmovszki. Orosz kékvérű. A tiéd? Igen, mondhatni adoptáltam. Ne is mondd, pótszülőkre van szükséged. De csak amíg elutazom. Nagyon tiszta, és nem lesz vele gond. Hozok neked lengyel vodkát. Ez már vesztegetés. Csak 3 hét. És anya azt mondta, hogy nincs is más dolgotok. Hát ez igaz. Sosem volt ennyire nyugodt. De csak azért, hogy biztosan hazagyere. Jó napot! Honoria! Minden rendben? Igen, jól vagyok. De hiszen sír? Ja, ez csak allergia. Segíthetek, Honoria? Igen, azt mondta, talán kap még régi lapokat. Tengerészeti hírek? Ó, igen. Igen, itt vannak. Milyen csinos kis asztal. Sok szép holmia van, kedvesem. Gondolom, mivel hogy ezzel foglalkozik. Igen. A 70-es évekből vannak, 78 és 9, nem tudom, hogy ez számít-e. Pedig bizony, hogy... Elnézést. Spinning wheel, miben segíthetek? Nem, abból sajnos nem igen kapunk, de megpróbálhatnák Ostonban. Ez nem lehet igaz. Ha meghagyja a telefonszámát, és esetleg látok egyet, szólni fogok. Viszlát. Honoria! A találkozó csak 7:30-kor kezdődik, Honoria. Korán megjöttél. Azt hittem, a sárkányok tüzet okádnak. Ó, ő azt még nem tanulta meg. Úgy kezdődik, hogy... Veszek egy fürdőt, készülődöm estére. Max Jennings, befejeztem a könyvét. Nagyon jó. Igazán örülök, hogy amíg én dolgoztam, neked volt időd olvasgatni. Ha még maradt egy kis erőt, készíthetnél nekem egy csésze teját. Amy, segíthetek valamivel? Nem igazán kedves vagy, csak bevásároltam. Amy? Minden rendben, Gerald? Nem, az igazat megvalva nincs. Úgy áll, hogy félek. Félsz? Max Jennings-től. Az író, akit mára hívtunk. Mi van vele? Ismertem. Réges-régen. Amy, én egy szívességet szeretnék kérni. Nem szeretném, hogy egyedül hagy minket. Egy percre sem. Megígéred ezt nekem? Hát hogyne, persze. Én csak
Nem szeretnék egyedül maradni vele. Mikor azt mondjuk, hogy egy könyv igaz, azt nem a szószoros értelmében értjük igaznak. Az írás nem erről szól. Alapul vesszük az igazságot, és abból formálunk ki valamit. Valami újat alkotunk, nem pedig valami régit mesélünk el. Minden esetre eleget beszéltem már, úgyhogy konklúzióként annyit mondanék, az íráshoz erő kell. Szárnyaló elmére van szükség. Semmi nem kerülheti el a figyelmünket, de mindenek előtt szerencse kell. És ez az, amit kívánok mindannyiuknak. Köszönöm. Nos, attól tartok, nem időzhetek soká, holnap sajtótájékoztatóra repülök, de van kérdése valakinek? Gerald? Nincs. Én szeretnék feltenni egy kérdést, Mr. Jennings. Max, kérem. Azon gondolkoztam. Én Anglia történelméről írok. Ó, igazán? A családom szemszögén keresztül, a Lidiardokén. Megint akiket kezdi. a 14. századig vezetek vissza. És a sor egészen a Falkland-szigetig tart, ahol öcsém Ralph tisztként szolgált a Leicester hadihajón. Éppenséggel lenne egy kérdésem. Igen. Úgy beszélt a valóságról, mint kitaláció. Tehát az érdekelne, honnan veszi az ötleteit? Legfőképpen kutatásokból. Ez érdekes. Hiszen tudja, én nem végzek kutatásokat, amikről írhatnék. Nincs téma. Én szeretnék kérdezni valamit. Azon töprengtem, hogyan teszi a szereplőit olyan valósághűvé? Pszichiáterként dolgoztam, mielőtt írásra adtam a fejem, így úgy érzem, ismerem az embereket. Azon gondolkodtam, vajon a szereplői meglephetik-e? Milyen módon? Nos, úgy gondolja, hogy ismeri őket. Egyféleképpen kezeli őket. Aztán kiderül, hogy csalódást okozhatnak. Nos, úgy hiszem, ez előfordulhat, igen. Valaki más? Én egy gyermekkönyvet írok. Valóban? Egy sárkányról, akit úgy hívnak Hector. A férjem pedig egy darabon dolgozik. Éppenséggel azt mondanám, felépítettem. Számomra ez egy teljesen átlagszó és elitista. Melyik szó? Mi? Melyik szó elitista? Építeni? Írni? Vagy a darab? Írni. Tudja, mi reppelünk, mi improvizálunk, a szabad asszociációra utazunk. Eljöhetne egy próbámra, Max. Lehet, hogy úgy találná veszélyes. Nos, az jó lenne, de sajnos mennem kell. Hosszú út vár rám holnap. Igazán köszönöm a meghívást, ez egy igazán építő éjszaka volt. Hozom a kabátját. Köszönjük, Mr. Jennings. Jó ide. Mi is indulunk. Dolgos napom lesz holnap. Osztályzás, próbák, csoporttalálkozó. Ellátogathatna egy modern középiskolában, Max. Akkor aztán igazán lenne miről írnia. Köszönjük, Max. Igazán érdekes. Sok sikert a gyermekkönyvhöz. Szerettem volna többet hallani róla. Haza, Amy. Igazából Honoria. Igen? Arra gondoltam. Igazán? Nem gondoltam, hogy tudsz olyat egyedül. A kabátja. Köszönöm. Ön is jön? Igen. Hát ez nagyszerű, akkor mehetünk együtt. Nos, viszlát, Gerald. Köszönöm, hogy meghívtál. Én nem tettem. Jó volt látni téged. Mr. Jennings.
Jövök már. Éppenséggel lenne valami, amit tudni szeretnék, Mr. Jennings. Ön szerint kit kéne felkeresnem, ha végre elkészültem a könyvemmel? Nem szeretném, ha valami úsdi cég adná Attól ki. tartok, nem a legmegfelelőbb embert kérdezi Mrs. Miss Lydiát. A legtöbb kapcsolatom regénykiadókkal van. Igazán? Hogy őszinte legyek, sokkal szélesebb körű tudást vártunk. Honoria! Ó, milyen buta vagyok. Úgy tűnik, ott felejtettem a kesztyűmet. Jó ét önöknek. Micsoda goromba, fráter? Talán vissza kéne mennünk. Hogy? Megígértem Geraldnak. Mit ígértél neki? És mit számít ez egyáltalán? Gerald és Max. Késő van. Hazamegyünk most. A kesztyűd. Nincs kedved még egy italhoz? Azt hittem, sietned kell. Egy sajtótájékoztatóra. Gerald? Mit művelsz? Miért jöttél ide? Hogy lássalak. Jó reggelt, Mr. Hadley! Mr. Hadley! Uram! Küldje hátrébb ezeket az embereket. Igenis, uram. Nincs itt semmi látnivaló, menjenek Jó haza. reggelt, Troy. Jó reggelt, uram. Tudjuk a nevét? Gerald Hadley. Már ha ő az.
Nem valami felismerhető. Oda bent van, uram. Onnan is vegyetek mintát, jó? Ó, ahol a vér meg a helyszínelők. Köszönöm, Troy. Jó, köszönöm, így jó lesz. Emeld meg egy kicsit. Jó reggelt, Tom. Jó reggelt. Igen. Megvan a gyilkos fegyver? Már bezsákolták. A hálóban a piszkavassal. És mielőtt megkérdeznéd, azt mondom, este 11 és hajnal 1 között történt. Nem úgy tűnik, mintha sokat küzdött volna. Nem. És ott van a ruha kérdése is. Nincs rajta semmi. Én mondom neked, Tom, akárki is tette, piszok rossz paszban volt. Szerintem azonnal meghalt, de még tovább ütötték. Igen, George, látom. Észrevette a szekrényt, uram? Ha arra gondol, amelyik úgy tűnik kiürítették, felkeltette a figyelmemet, igen. Rendben, nos, hol van a mi bejárónünk? Én még soha. Nem, én még nem láttam. Tudják, halott embert azelőtt. Tudja folytatni? Jól van. Kezdjük a ma reggelnél. A ház egy kicsit rendetlen volt. A tegnap estéről maradtak elől dolgok. Volt valami írói összejövettel. Feltűnt bármi szokatlan? Igen. A felesége fényképe. Már meghalt, és ő mindig ugyanott tartotta. Épp ott. Mikor bejöttem ma reggel, nem volt ott. Akkor hol volt? Valaki betette a fiókba. Találkozott vele valaha? Nem. Ő soha nem beszélt a feleségéről. Magának való ember volt. Tehát bejött a házba, észrevette a fényképet, aztán felment az emeletre. Tudtam, hogy valami nem stimmel. Bement a hálószobába? Hát persze, hogy nem mentem be. Azt hiszi, megőrültem. Csak benéztem, és ott láttam. Teljesen mesztelenül a szőnyegen bezúzott koponyával, felismerhetetlenül. Még szép, hogy nem mentem be! Tehát nem ment be. Igen, azt hiszem, ezt megállapíthatjuk. Szerintem véletlen lehetett, uram. Egy besúranó tolvaj, akit rajta kaptak. Biztos meglepték, és erre bepánikolt. Látta azt a Rolex órát az éjjeli szekrényen, Troy? Igen. Egy besurranó tolvaj alig hagyta volna ott. És mi a helyzet az írókkal? Hatan voltak. Brian és Sue Clapper. Amy és Honoria Lydiard, ők unokanővérek. Laura Hutton, ővé a helyi régiség volt. És volt még egy látogatóban, akinek Mrs. Bundy nem tudta a nevét. Megvan a címük. Clapperék épp ott laknak. Clapperék? A férfi tanár a Coastoni középiskolában. Rendben, velük kezdjük. Ó, és érdekelne, milyen kocsija volt Hadleynek. Miért? A garázs, Troy. Üres. A Midsummerworth-i írók körében havonta egyszer találkoztunk. Persze a Gresham házban több hely lett volna, az Honoria háza. De ő nem hagyta volna. Mióta Ralph meghalt, igazából nem is bánom. Az a hely olyan, mint egy kripta. Nyár közepén is jéghideg van. Ki volt Ralph? A bátyja imádta őt. Amy a felesége volt, és most ott él. Már ha az életnek nevezhető, persze nem kéne eltérnem a tárgytól. Szegény Gerald, olyan nehéz elhinni. Hogy írná le a tegnap esti Gerald Hadleyt? Boldognak, szomorúnak? Feszültnek. Határozottan feszültnek. Azt gondoltam, talán összekaptak valamin Lorával. Mindig közel álltak egymáshoz, de tegnap olyan volt, mint egy jégcsap. Elnézést, inkább valószínűleg Max Jenningshez volt köze. Gerald nagyon ellenezte a jövetelét. Max Jennings, ő volt az esti vendég, jól tudom? Igen. Brian, a férjem kellett, hogy meghívja, mert Gerald nem tette volna. Mennyire ismerte Gerald Hadleyt? Nem túl jól. Senki sem ismerte. Mi 5 éve költöztünk ide, és akkor ő már itt élt pár éve. Csendes ember volt. Ismerte a feleségét? Nem. Soha nem említette. Egyszer kérdeztem róla, de nagyon feldúlta.
Látta esetleg távozni Max Jenningset a találkozó után? Nem. Ne talán a férje? Brian és én rögtön aludni mentünk. Brian azonnal elaludt, ahogy lehajtotta a fejét. Már horkolt is. Ön is aludt? Ó, nem azonnal. Hallottam egy autót elhajtani, kicsivel éjfél után lehetett. Nos, az lehetett Gerald Headley kocsija. Nem, Gerald autóját tegnap lopták el, Costonban. Nyilvánvaló, hogy hazudott a férjéről. Ezért kell nekünk találkozni vele, mielőtt a neje felhívná. A Costoni középiskolában. Rosszul van? Oda jártam, uram, 83-tól 90-ig. Milyen kár, hogy nem tanították meg vezetni. Az a könyvtár, a természettudományok épülete. Mindig is reméltem, hogy nem kell visszajönnöm. Akkor nem igen volt itt boldog. Alig vártam a végét. Igen. Magát ismerem, igaz? Gavin Troy. Hello, Mr. Belgrove. És maga kicsoda? Barnaby főfelügyelő a rendőrségtől. Mindig is tudtam, hogy nem viszi sokra. Kicsit késő, hogy visszahozza ide, nem igaz? Érti, mire gondolok. És most finoman a térdeket, lazán a térdet fel, és le. Rázzátok le. Egy kis ragadós papírdarab van az ujjatokon, amit le akartok rázni. Rázzátok le. Jusson eszetekbe, most képeket alkotunk. Kaland. Felfedezés. Nyúljatok érte. Lazítás. Érdekes bemelegítési technika, Eddie. Kezd rá! Jól van. Gyűjjetek körém, földlakók. Hú, rendben. 2 jelenettel elmaradtunk. Jó munkát végeztünk, de valami még kell a darab végére. Ki tudja megmondani, mi hiányzik innen? Nekem egy bláz. Ez jó volt, Danci, rendben van, jól van, megmondom, mi hiányzik. Úgy nevezik a Coupe de Théâtre. A Coupe de mi? Ne. A Coupe de Théâtre. A nagy jelenet. Az ütés. Épp mentem az utcán, a tegnap hajnalán. Oké, gondolkodjatok. Vegyetek fel egy szerepet, ha az segít. Hagyd abba, te majom! Hogy? Ez a szerepem, Bry. Emlékszel? Óvatosan! Ne ennyire! Ne! Gyerekek! Gyerekek! Figyeljetek! Mr. Clapper! Mi történt, Miss Partner? Valami rendőrfelügyelő érkezett az iskolába, és szeretne pár szót váltani önnel. Ó, sejthetitek. Rendben, azonnal visszajövök. Ne feledjétek, Coupe de Théâtre. Lássuk, meg tudtok-e lepni. Meghalt? Egek, tudják, épp ott voltam, tegnap. Igen, uram, már beszéltünk a feleségével. Igen? Nos, biztosra veszem, hogy semmi értelmeset nem mondott. Hogyan segíthetnénk? Mit tudna mondani az idegen íróról, Max Jenningsről? Egy reakciós fosszília. Fogalma sincs a kortárs drámáról. Egyáltalán nem meglepő azok után, amikről a könyveiben ír. Nem szereti a könyveit? Egyet sem olvastam. De hiszen ön hívta meg. De csak mert Gerald annyira ellenezte, igen. Fogalma sincs, miért volt annyira ellene? Nem kérdeztem, nem. Találkoztak előtte az íróköri gyűlést megelőző órákban? Nem volt otthon. Honoria Lydiardot láttam kopogni az ajtaján, talán 4 körül. De nem kapott választ. Tudna mesélni róla valamit az előéletéről?
Köztisztviselő volt, akit idejekorán nyugdíjaztak. Meghitt készfogás, kövér nyugdíj. Nincs időm az ilyen emberekre. Ezt megértem. Visszatérhetnénk a tegnap estére. Mikor vált el a társaságtól? Azt hittem, a nejem már elmondta önöknek. 10-15-kor. Egyenesen hazament? Igen, és egyből aludni. Teljesen biztos ebben, uram? Ha azt mondom igen, nem azt jelenti, hogy nem felügyelő. És épp most mondtam, hogy nem mentem el otthonról. Biztos vagyok, hogy kitalálnak egyedül is. Mr. Clapper! Elfelejtettem szólni, hogy a felesége hívta. Már túl késő. A Gresham House. Honoria Lydiard otthona. Látta a Frankensteint, uram? Nem. Mintha itt forgatták volna. Nem tudnak olvasni? Ügynökök kimélyenek, reklámot sem kérünk. Távozzanak, vagy hívom a rendőrséget. Mrs. Lydiard? Miss Lydiard, igen. A rendőrségtől jöttünk. Coastoni kapitányság. Esetleg bemehetnénk? Ha muszáj. Nem tudok sokat mondani, felügyelő úr. Alig ismertem Gerald Headley-t. Úgy tűnik, senki sem ismerte jól Miss Lydiard. Havonta egyszer találkoztunk az írók körében, ez minden. Látták önt a házánál a halála estéjén, Miss Lydiard, amint kopogtatott nála. Ön meg akar gyanúsítani azzal, amihez semmi közöm? Megbeszéltük, hogy segítek az étellel. Gerald megbízott, hogy szedjem össze rá a pénzt. És ez minden. Honoria, hallottad? Az urak a rendőrségtől vannak. És ön pedig? Amy Lydiard, Honoria sógornője. Szóval igaz, amit Gerardról mondtak. Gyilkosság ügyében nyomozunk, Mrs. Lydiard. Egek. Mindketten hazatértek az írók gyűlése után. Igen. Együtt jöttünk haza. És aztán? Én nyomban visszavonultam, fájt a fejem. A vendégünk Max Jennings végig dohányzott. Gusztustalan szokás. És ön, Mrs. Lydiard? Én nem azonnal. Még készítettem egy italt, kakaót, hogy pontos legyek. Nem kíváncsiak a magánéleted minden részletére, Amy. Elnézést. Miért nem mondod el azt is, hány cukorral készítetted? És most távozzanak, kérem. Parancsol? Lydiard vagyok. Csak úgy, mint néhai bátyám özvegye. Családunk neve keresztül kasul összefonódik Anglia történelmével, fedhetetlenül. Azt javaslom, folytassák a nyomozást valahol máshol. Keresztül mi? Kasul. Honoria imádta a férjemet, felügyelő úr. A bátyját. Ez itt ő. Miután ő meghalt, nem volt pénzem, így megengedte, hogy vele éljek. A világító toronyban dolgozom, mióta visszatértünk. Most leginkább igen. Köszönöm. Mrs. Lydiard, mit tudna mondani Gerald Headleyről? Szörnyen félt attól, hogy találkozzon Max Jennings-el. Felügyelő úr, minden az én hibám. Megkért, hogy ne hagyjam őket kettesben. Egy percre sem. És én megígértem. Gerald Headleynek? Igen. Azt mondta, retteg. Mondtam, hogy ott leszek. De minden rosszul alakult. Miért? Mi történt? Mi indultunk el utoljára. Honoria, Max Jennings és én.
És aztán... Elnézést, úgy tűnik, ott hagytam a kesztyűmet. Goromba, fráter! Vissza kell mennünk. Én vissza akartam menni, de Honoria siettetett, hogy menjünk. És így én egyedül hagytam. Mrs. Lydiard vissza tudna emlékezni, ki javasolta elsőként, hogy Max Jenningset hívják meg? Én voltam. Egek, hogy élhetnek így emberek? Nem hiszem, hogy lenne bármi esélye Amy Lydiardnek. Vajon mire lehetne képes, hogy elmehessen? Mi van veled, Amy? Semmi, Honoria. Csak olyan hirtelen történt. Attól tartok, nem tudok segíteni, Mr. Barnaby. A férjem nincs itthon. Dániába utazott, azután az íróköri után dedikálásra. Max nagyon híres Dániában. Visszajött ide a találkozó után, Mrs. Jennings. Nem. Egyszerűbb volt, ha a reptéren éjszakázik. Nem tudja esetleg a járat számát? Nem. És nem tudja, hogy érhetnénk el? Nem. A titkárnőjét kell megkérdezniük. Nagylelkű Barbarát. Ő foglalt neki szállást. Barbara? Barbara Neal. A rendes neve? Nem tudja, hol találhatnánk meg? Nem igazán. Nézzék, ha megbocsátanak. Nem igazán hiszem, hogy ehhez bármi közöm is lenne. Nem vette le az ékszereit. Járjon utána ennek a Barbara Nealnek, és közben nézze át az összes dániai gép utas listáját is. Azt gondolja, Max Jennings... És itt álljon meg. De idióta! Egy könyvesbolt, uram? Igen, Troy. Könyvek. Nos, ki volt az áldozat? Nem vagyok biztos. Minél többet hallok róla, egyre kevésbé ismerem. Gerald Hadleynek hívták. Volt polgári szolgálatos Kentből. Ez minden. A háza semmit sem mondott róla. Ezt hogy érted? Semmi jellemző. Nem voltak emlékek, levelek vagy személyes papírok. Még egy jogosítvány sem. Csak egy fénykép a halott feleségéről. Csak egy fénykép. Szerinted nem furcsa ez? Neked hány van rólam? Nekem van 2 a tárcámban. Nézd, bárki ölte is meg Hadleyt. Elvitt egy bőröndöt. Ezt honnan tudod? Volt egy 3 részes készlet, a középső hiányzik. Egy bőrönd a monogramjával. G.H. Igen. Hol van a macska? Kilmovszki? Nem láttam mostanában. Joyce. Olyan magányos. Az sem érdekel, ha mániákus depressziós, nem fog itt aludni. Csak ma este. Sem ma, sem máskor. Te nem fekszel le? Nem vagyok álmos. Elmegyek. Tegnap is elmentél itthonról. Nekik nem mondtad el, ugye? Kiknek? Annak az átkozott felügyelőnek, meg a fasiszta jobbkezének.
Nem. Belopakodnak, megpróbálnak csőbe húzni. Mivel húznak csőbe? Nem számít. Nem szóltál nekik. Nem. De tegnap is elmentél. Merre jártál? Csak sétáltam. Kicsit levegőztem. Akkor miért nem mondtad el nekik? Miért hazudtál? Ó, felejtsd el. Csak felejtsd el. Jó reggelt, uram! Jó reggel! Megvan az info Hadley kocsijáról. Kék Celica. A rendszáma Papa 844, Alfa Papa Charlie, 9 és 11 között jelentették az ellopását Houstonban. Ki jelentette? Ő volt otthonról. Azt mondták, kicsivel éjfél előtt. Nem tűnik ez kicsit furcsának? Mi? Nos, az autót 9 és 11 között lopják el Houstonban. De ő még vár egy órát a bejelentéssel. Miért vár, amíg hazaér? Van még más is, uram, Max Jennings. Az összes Dániába tartó járat utaslistáját átnéztem, még a kis repterekről indulókét is, de nem volt egyiken sem. Hogy hívják azt a titkárnőt? Ó, nagy lelkű Barbara. Én intézem Max minden papírját. A kritikákat, rajongói leveleket, dedikálásokat, megjelenéseket. Nem lenne egyszerűbb, ha az otthonában dolgozna? Max teljesen külön választja a munkát és a magánéletet. Ön intézte a dániai útját? Nem. Nekem kellett volna, de valamiért Max azt mondta, hogy ezt ő intézi. És a hotelt? Azt igen. Nem értem, hogy miért. Kérdeztem, de azt mondta, ne érdekeljen. A kiadójával találkozott? Nem tudom. Ebben igazán nem tudok segíteni, Max nem mondott semmit. A Midsummerverse íróköre azt említette? Igen, azt mondta, hogy oda megy. Azt gondolnám, hogy egy fél tucat kisvárosi amatőr nem érné meg a fáradtságot egy olyan írónak, mint Max Jennings. Én is ezt gondoltam, de egyiküket ismerte. Gerald Hadley-t? Igen, ez az a név. Max azt mondta, találkozni akar vele. Barátok voltak? Nem hiszem. Úgy éreztem, Max félt tőle. Nos, akkor melyik lehet az igaz? Amy Lydiard szerint Gerald Hadley félt Max Jenningsről. Erre most a titkárnője közli velünk, hogy Max Jennings félt Gerald Hadley-től. Lehet, hogy mindketten tartottak egymástól. Ez igazán sokat segített, Roy? Barbara viszont tényleg félt valamitől. Ez igaz? Ha engem kérdez, együtt vannak benne. Tudja, hogy ő tette, tudja, hol van, és most fedezi. Minden rendben? Hogyne. Biztosan a tusfürdője, uram, mert ha a biológiailag... Igen, köszönöm, Troy, köszönöm. Még mindig nem találkoztunk senkivel, aki ismerte Gerald Hadley-t. Volt egy felesége. Hogy hívták? Miben halt meg? Honnan jött egyáltalán? Laura Hutton még hátra van. Tessék. Őt még nem kérdeztük ki, és ha hiszünk Brian Clappernek, ő és Gerald Hadley futottak egymás után. Futottak egymás után. Micsoda sokat mondó látványos frázis. Jól van. Vissza Midsummerverse-be, de én vezetek. Nem igazán ismertem Geraldot. Nem, sajnálom. Havonta egyszer találkoztunk az írók körében, ez minden. Csak kíváncsiságból, milyen könyveket írtak Mrs. Hutton? Gerald egy kémthrillert, Sue gyermekkönyvet, Brian egy inkább förtelmes darabot. Úgy hiszem, Amy nem ír semmiről, noha mindig a költészetről beszél. És persze ott van Honoria, a családja történetével. Mindig, mintha ott se lenne. Éppenséggel bejött hozzám aznap délután, úgy 4 körül, aznap, mikor az történt. Miért? Régi lapokért, londoni képes hírek, Life magazin, tengerészeti hírek.
Fanatikus ezzel kapcsolatban. Bármivel, aminek köze lehet a családjához, de leginkább a bátyjához, Ralphhoz. Az igazat megvalva el is lopott egyet. Tudja, hogy melyiket? A 78 júniusit. Sorban vannak, látja? Biztos talált valamit a könyvéhez. És ön, Mrs. Hutton? Hogy érti? Ön milyen könyveket írt? Egy szerelmi történetet. És megmutatta Gerald Headleynek. Miért kérdezi? Ó, hát hogyne. Tudom, hogy az emberek beszélnek rólam és Geraldról meg rólam. Nos, ez egy kis város, amiből ez is következik. És az igaz is, hogy Geraldot elég vonzónak találtam. De soha nem viszonozta az érzéseimet, egyszer sem. Úgy hallottuk, hogy elég feszült volt a hangulat önök között a halála estéjén. Ezt meg ki mondta? Kérem, Mrs. Hutton. Jól van. Felvilágosult gondolkodású ember vagyok, és amit Gerald a szabad idejében tett, az az ő dolga. Végül is férfi volt. Épp a háza előtt sétáltam a gyűlés előtti éjszakán. Rossz alvó vagyok, és sokszor megyek sétálni késő este. Aznap este, azt hiszem, 10 perccel éjfél előtt, talán kicsit korábban. És akkor volt, hogy láttam, egy nő érkezett hozzá egy coastoni taxival. Kifizette a taxit, kiszállt, és Gerald házához ment. Azt hittem, csengetni fog, de be tudott menni, volt kulcsa. Egész nyilvánvaló, hogy egy prostituált volt. Miért olyan biztos benne? A ruhája, ahogy járt. Mi történt azután? Általában nem vagyok kutakodó ember. De hozzá kell tegyem, gyanakodni kezdtem. Csak kíváncsi lettem. Kicsit közelebb mentem, és ekkor láttam őket. Egy pohár itallal kínálta, kocintottak és nevetgéltek. Nem bántam, hogy Gerald visszautasított, egyáltalán nem bántam. De ahogy arra gondoltam, hogy egy ilyen nőhöz fordul, volt. Nem voltam dühös. Csalódott voltam. Mrs. Hutton nem ment vissza egészen véletlenül másnap este, a gyűlés után. Az igazat megvalva, de igen, én nem tudtam aludni, így elindultam. Akkor 12:30 volt. Épp akkor érkeztem, mikor láttam elmenni Max Jennings-et. Egyértelmű volt, hogy túl sokat ivott. Egészen nehezére esett, hogy eljusson az autójáig. Látta Gerald Headleyt? Nem, de világos volt az emeleten, abban a szobában, amit a hálójának gondolok. Mindegy, épp indulni akartam, amikor megláttam... Brian Clapper volt az. Épp hazatért? Nem tudom. Akárhová tartott, én elmentem. Tudják, nem akartam, hogy Gerald háza előtt lássanak, az éjszaka közepén, míg a végén félreértették volna. Tehát Brian Clapper hazudott. Igen. És még az iskolában találjuk. Akar vele még egyszer beszélni? Nem, Troy, ön is megteheti. Ó, igazán örülök. Tehát, hogy halad a darab, Mr. Clapper? Nos, nyilvánvaló, hogy ezek a megszakítások... Nem említette, mi lesz a címe. Hebehúrgya 5 perces hangok. Alkotói cím. Nagyon megterhelő, tudja, ezek remek gyerekek, néhány igazi tehetség, különleges karakter. Eddie és Tom, hihetetlenek. Az élet összeesküdött ellenük, de ők soha nem adták fel. A lány különösen. Eddie. Csak egy kis részlet van, amit tisztázni szeretnék, Mr. Clapper. Hogyne.
Azt mondta, úgy 10-15-kor ment haza, és egyből aludni ment. Igen. Nos, van egy szemtanúnk, aki azt állítja, valamivel éjfél után látta önt hazaérni. Hogyan? Figyelmeztetem önt, hogy ez egy gyilkossági nyomozás. Igen. Nos, aznap este... Megvan. Elmentem még, igen. De furikázni, kiszellőztetni a fejemet. Nem tudom, miért felejtettem el. Nem találkozott valakivel az útja során? Nem. De volt ott valaki. De nem láttam ki az. Én valahogy az autó mögött voltam, tudja. És valaki elsétáltott. De nem láttam ki volt az. Meg tudnám mondani, pontosan hová ment aznap este, uram? Nem. Nem lehetséges, hogy az úti célja nem volt más, mint egy éjjeli találka? Találka? Nem. Persze, hogy nem. Sétáltam. Csak sétáltam. Felkeltem és sétálni mentem. Sétálni. Fogadok, hogy a helyi üdvöske utánkoslatott. Ki is volt az a lány, akiről beszélt? Eddie. Megpróbált leskelődni a hálószoba ablakán. Élvezte, nem igaz, Troy? 7 év szörnyűsége. Jó érzés egy kicsit revansot venni. Ó, igen. Letartóztatnak, Brian? Téged vádolnak? Igen, fogadok, te tetted, Brian. Miért tetted Brian a pénz miatt? Jó, rendben, jó, felkelni, csak üljetek le. Szóval, már csak egy pár percünk maradt úgy, hogy álltok a jelenetekkel. A kúdőte járt rával? Már dolgozunk rajta, Brian. Igen, hát nem sok bizonyítékát látom. Legközelebb jövő pénteken találkozunk. Ha addigra nem álltok elő valamivel, nekem kell megírnom nektek. Viszlát, tanár úr! Megvárlak, jó. Miért kávézni? Eddie? Brian, válthatnánk pár szót? Igen, persze. Mi a gond? Igazán beszélnem kéne veled. Ezért vagyok itt. Hello. Jaj. Gyerünk. Lefelé. Csodálatos ez a könyv. Nem lep meg, hogy világsiker lett. El kéne olvasnod. Én adtam neked. Nos, egy fiatal fiú története, egy ír fiúé. Úgy hívják Liam Hanlon. Liam egy tanyán él, Dél-Írországban. Szörnyű élete van. Az apja zaklatja őt, szexuálisan. Liam. 13 évesen lelövi az apját a saját vadászpuskájával, és elmenekül. Találkozik egy férfival, egy művésszel, és együtt utazgatnak először Európában, aztán Törökországban. A messzi tájakon. Jennings csodásan bánik a szavakkal. Figyelj! Önéletrajz jellegű. Úgy van megírva. Liam vett egy lakást, ami az Albert Hallra néz. Honnan volt rá pénze? A művésztől. Többször lefestette, mindig középkori ruhákban, és szerencséjük volt. Mindegy, figyelj. Az ágyon fekszik. A vánkos hűvösen simul nyakához, miközben a mennyezett domborművei elfeledtetik vele nyomát.
Tom. Bocsáss meg, biztos Troytól kaptam el a náthát. Folytasd csak, jó? Inkább vedd fel. Bocsáss meg. Igen. Rögtön ott vagyok. Megvan Max Jennings. Van, uram. Ó, ez meglep, Troy. Kicsit messze van a területettől, nem, George? Ez az én ügyem is, Tom. És úgy is szeretem a tengert. Ahogy elnézem, ő is kedvelte. Tehát mit gondolsz? Legalább 48 órája alatt. Méreg? Nem lepne meg. Nézd meg a szemét. Bilaterális ptózis, és van egy kis elszíneződés a hajszálak tövénél. Minden rendben? Igen, miért? Nagyon csúnya az a kiütés a nyakadon. Akkor gondolom ez az. Ez mi, Troy? Az ügy vége. Ezt hogy érti? Hát, azt tudjuk, hogy Gerard Hadley és Max Jennings régebben ismerték egymást. Valamiféle viszály alakult ki köztük, ami elmérgesedett. Jennings agyonverte Hadleyt, és amikor újra észhez tért, és rájött, hogy mit tett, kijött ide, végzett magával, ahelyett, hogy vállalta volna a felelősséget. Szóval azt gondolja, ennyi? Igen. Hát én nem. Ki volt Gerard Hadley, és mi volt, mielőtt Midsummerworth-be költözött? És mi történt a feleségével? Még csak a nevét sem tudjuk. Mint egy hiányzó puzzle. Van néhány darabkánk, de még csak el sem tudjuk kezdeni a kirakóst. Kezdjük aznap, amikor Hadley meghalt. Honoria Lydiard elmegy Laura Huttonhöz. Spinningville, miben segíthetek? És ellop egy újságot. Ellop egy újságot. Nos, ha meghagyja a telefonszámát. Brian Clappertől tudjuk, hogy a boltból egyenesen Hadleyhez megy. A gyűlés csak 7:30-kor kezdődik, Honoria. Miért? Azt mondta, az étel miatt ment oda. Akkor már késő lett volna az étellel foglalatoskodni. És aztán, amikor az este véget ért, miért ment vissza Max Jennings a házba? És miért nem állította meg Amy Lydiard? De megígértem Gerardnak. És ha Jennings ölte meg, mi a helyzet az üres szekrénnyel és a hiányzó bőröndel? Mit vittek el? És miért volt Hadley meztelen, amikor meghalt? És még mindig ott van a halála előtti éjszaka. A nő. Jó ét. Akit Laura Hutton látni vélt. Ki volt ő? És ha Laura Hutton szerelmes volt Hadleybe, elég féltékeny volt-e ahhoz, hogy megölje? A viszonzatlan szerelméért. Rendben. Ellenőrizzem minden Costoni taxist, amíg meg nem találja azt, aki egy szőke nőt tett ki Midsummerben 31-én éjfélkor. Kérem Gerard Hadley teljes életrajzát. És ugyanezt Max Jenningsről is. Holnap reggel 9-kor legyen az asztalomon. Rendben. Ideje, hogy elkezdjünk dolgozni. Minden rendben, uram? Igen. Mi hír Hadleyről? Nincs nyoma a házasságnak. Nincs biztosítási száma, sem születési kivonata. És a polgári szolgálat sem hallott róla. Akkor ki volt ő, a láthatatlan ember? Mi a helyzet a taxissal? Még keressük. Egy valami mégis van. Megvan az autója, a Celica. Semmi különös. Sima autólopás. Összetörve dobták a folyóba. Na, ez azért valami. És itt van Barbara Neal. Ki? Lelkes Barbara.
Remélem tisztában van vele, hogy akár most is őrizetbe vehetném félrevezetésért. Nem állt szándékomban. Én nem akartam, de mit tehettem volna? Elmondhatta volna az igazat. Egy csomó időt megspórolva ezzel. A tengerparti ház 2 személyre lett foglalva. Max Jenningsnek és önnek. Rendben. Mikor kezdődött? Max pszichiáter volt, mielőtt érni kezdett, és én voltam a recepciósa. Aztán a titkárnője. És aztán már 2 éve találkozgatunk. Tudta, hogy halott, nem igaz? Halljuk. Nem volt dániai út. Csak ezt mondtuk Szelinának. Úgy terveztük, hogy ott találkozunk. A parton. Ő előző este ment oda, én pedig másnap. Egyszerűbb volt, ha külön érkezünk. Max! Körülbelül ebédidőben értem oda. Maxi, drágám! Csak nem vagy már is ágyban. Maxi! Max! Ott feküdt az ágyon. Azt hittem, infarktust kapott, vagy ilyesmit. Nem hittem volna. Mit tehettem volna? Nem beszélhettem volna anélkül, hogy kettőnket említsem. Úgy értem, senki sem tudta. Senki. Spórolhattunk volna 2 napot, ha őszinte velünk. A fenében mi bajom lehet? Uram! Mi az? Gerald Headley. Megtaláltuk az ügyvédjét. Miféle ember volt Gerald Headley, Mr. Jocelyn? Nagyon magának való, szokatlanul visszavonult. De mi kezeltük a jogi ügyeit. Beleértve a házának megvásárlását is 7 évvel ezelőtt. Tudja, hogy honnan érkezett Gerald Headley? Londonból, de ennél többet nem tudok mondani. Noha úgy gondolom, ott is hagyott ingatlan. Ezt honnan tudja? Mi kezeltük a tulajdonát, de több részletre is fény derül a hagyatéki eljárás során. Ó, ön kezeli a végrendeletét is, igaz? Így van, igen. A legapróbb részletért is hálásak lennénk. Nos, talán... Ez gyilkosságügy, Mr. Jocelyn. Bizonyára. Elég lényegre törő. Vagyona nagy részét a Szent Martin művészeti iskolára hagyta. Mr. Headley 2 ösztöndíjat alapított. Sok pénzről van szó? Igen, meglehetősen. Mennyiről pontosan? Készpénzben legalább 2,5 millió fontról. Hogy? Személy szerint nem hagyott senkire? De, hogyne. Lássuk csak. Azt mondja, hogy hagyott 500 fontot Mrs. Bandira. A bejárónő. 10 000 a helyi kriket csapatra. Ó, igen, egy képet hagyott, egy olajfestményt bizonyos Laura Huttonre. Ó, igen, és valamivel többet, mint 100 000 fontot. Kire? 100 000 fontot? Ó, Istenem! Tudta, hogy Mr. Headley kíván önre hagyni bármit is, Mrs. Lydiard? Néha viccelt vele. Azt mondta, hogy felderítené őt, ha megmenthetne Honoriától. Ön mikor költözött ide? Ralph halála után. Volt egy kis házunk Spanyolországban, ott próbáltunk éldegélni, de Ralph lebetegedett. Írtam Honoriának, természetesen, és másnap már ott is volt. Ő ápolta. Mindent megtett érte, mintha én ott se lettem volna.
És miután Ralph meghalt, ő beszélt az orvosokkal. Ő hozta haza a testét Angliába. Nekem egy pennym sem volt. És mást nem tudna mondani Gerald Headleyről, a halála estéjéről? Bár visszamentem volna. Azt kellett volna, megígértem neki. De nem tette. Már mondtam én, italt készítettem. Honoria a munkája mellett itta meg. Én pedig az ágyamban. Az a ház legmelegebb szobája. Elköltözik most, hogy van pénze? Természetesen. Gyűlölök itt lenni. És megtehetem, nem igaz? Gazdag vagyok. Amy, miért nem kezdtél hozzá az ebédhez? A nyomozó urak híreket hoztak, Honoria, jó híreket. Biztosra veszem, engem egyáltalán nem érintenek. Az igazat megvalva van valami, amit meg akartunk kérdezni öntől, Miss Lydiard. Mit? Egy kis részlet, de szeretném tudni, hogy mit látott abban az újságban, amit Mrs. Hutton üzletéből hozott el. Gondolom, ő mondta el maguknak. Talán tagadja. Csak azt szeretnénk tudni, mi állt benne. Az 5. oldalon volt. Egy fénykép a Leicesterről. Az volt Ralph hajója. Pontosan, a könyvemhez vettem el. Esetleg láthatnám? Csak a kíváncsiság miatt. Tessék, itt van. Tudja, a bátyámat alhadnaggyá léptették elő. 2 dicséretet kapott, ezredes lehetett volna belőle. Biztosra veszem. Tessék. Indulás Antaliából. Igazán nem értem, mi köze lehet ennek a maguk ügyéhez. Ahogy mondta Miss Lydiard, csak a kíváncsiság. Nos, ez nem visz közelebb. Hát nem tudom, Troy. Volt valami abban, amit mondott. Honoria? Nem Honoria. Amy. Hagyd, majd én befejezem. Honoria, beszélnem kell veled. Muszáj. Úgy döntöttem, elmegyek. Tessék! Elegem volt, elmegyek. Azt nem teheted. De megtehetem. Megígértem Ralphnak, hogy vigyázok rád. Téged nem én érdekellek, Honoria. Te Ralphot akarod, de ő halott, és az, hogy itt tartasz, nem hozza vissza. Ne beszélj nekem Ralphról. A férjem volt. Ha szeretted volna, nem halt volna meg. Holnap elköltözöm. Mindkettőnknek jobb lesz. Nem. Te Lydiard vagy. Hús és vér. Hogy? Hús és vér. És ez számít. A hús számít. A vér számít. Sajnálom, Honoria. Nem! Vigyázni akarok rád. Látnom kell téged. Itt kell, hogy legyél mellettem. Laura, mi folyik itt? Bezártam. Elköltözöm. Itt hagyod a falut. De miért? Mindig azt hittem, hogy ha eléggé szeretsz valakit, elég hosszú ideig, a végén nem mondanak nemet. Olyan bolond voltam. Gerald? Az övé volt. Ő hagyta rám. Ez gyönyörű. Ez egy Hilton Connings, tudod. Egy az 50-es évekbeli történelmi fiúk sorozatából. Nagyon értékes, de soha nem adom el. Rá emlékeztet. A neve Baker. Ott várja, uram.
Köszönöm. Igen, én vettem fel. Már mondtam a tisztnek. Éppen 11 után volt. Azt mondta, haj csak Midsummer Worthy-be. Mikor odaértünk, rámutatott a házra. Ezen kívül egy szót sem szólt. Tudna róla mondani valami mást is? Csúnya egy nő volt, magas, egy csomó sminkkel. A lába azért jó volt. Hol vette fel? Azon a sarkon odaállt. Köszönjük. Nagyon köszönjük. Akárhonnan jöhetett. Nem figyelt, hogy mit mondott? Mert ez megmagyarázhatná az üres szekrényt, és hogy miért volt Gerald Headley teljesen meztelen, és talán a halott feleségére is fényderít. Úgy gondolja, hogy ez a nő vitte el a ruháit? Nem hiszem. Ez az, amit keresünk. Mondja, ön szerint mégis mi ez a hely? Mit gondol? Még nem nyitottunk ki? Azt hittem, Troy gutaütést fog kapni. Igazán nagyon mókás volt. Tehát Gerald Headley transvestita volt? Igen. Leparkolta az autóját a klub közelében, majd visszament volna talpig női ruhában. De persze a kocsi nem volt ott, így nem sétálhatott be csak úgy a Colstoni rendőrösre, és ezért várt a bejelentéssel, amíg haza nem ért. És a nő, akit Laura Hutton látott? Az egyáltalán nem volt nő. Laura Hutton a sötétben bújt el a bokrok között, és valószínűleg csak hátulról láthatta. De én azt hittem, látta Gerald Headleyt és a nőt kocintani. Azt csak gondolta, hogy látta. Van egy tükör a szobában, Joyce. Ha engem kérdezel, Laura Gerald Headleyt látta, amint magával kocint, szerencsés megmenekülésére. Megdagadtak a nyirócsomóim. Egyáltalán nem festesz valami jól, Tom. Nem akarsz elmenni orvoshoz? Majd meglátom, ha felébredtem. Ez csak egy kis influenza. Szia, Bry! Úgy örülök, hogy eljöttél. Nos, ha a segítségemre van szükséged. Arra, gyere be! Tessék, Bry! Mi ez? Mennydörgés. Boros koktél. Alma, citrom, meg mindenféle. Cheers. Egyedül vagyunk. Anya elment. Tommal. Nos, hát, kicsi Eddie, mit tehetek érted? Üljünk le. A darabról van szó. Ideges vagyok. Soha nem leszek képes kiállni annyi ember elé. Dehogy nem leszel. És az akcentusom is rossz. Nem, tökéletes. De tökéletes vagy. Így nekem. De nem tetszik a karakter. Az egész a cicimre épül. Cicik? Kérlek, mondd, hogy segíteni fogsz. Szükségem van, hogy azt mondd, jó leszek.
Ó, Eddie, te több vagy, mint jó. Fantasztikus vagy, te vagy a legjobb. Nem is tudod, mennyit álmodtam. Ó, Brian! Ó, Eddie! Ez neked jött. Kicsit korai még a postához. Nem a postával jött, csak úgy bedobták. Nincs rajta bélyeg. Láttad, ki dobta be? Nem néztem. Mondtam, hogy Laura Hutton itt hagyja a falut. Nagyon hirtelen történt. És Amyvel is beszéltem. Nem fogod elhinni, mi történt. Ez egész egyszerűen csoda. Az Isten szerelmére, asszony! Befognád végre. Hogy? Mi történt? Megjött dr. Bullard jelentése. Méreg végzett Max Jennings-szel. Úgy fest, egy pohár borba keverték. Táliumszulfát. 12 órával a halála előtt adták be neki. Akkor volt Gerald Headleyvel Midsummer Worthy-ben. A táliumszulfát lassan ható méreg. Headley akkor tehette az italába, amikor Jennings visszament a kesztyűért, és Jennings pedig megtámadhatta annak tudta nélkül, hogy ő maga is haldoklik. De a ruhák miért vitte el őket? Valaki nem akarta, hogy megtudjuk, hogy kicsit ferde volt. Barnaby felügyelő. Ó, felügyelő úr, itt James Jocelyn beszél, a Jocelyn Tibblesy Delaney-től. Ó, igen, Mr. Jocelyn. Említettem, hogy Mr. Headleynek volt ingatlan a Londonban. Igen. Gondoltam, jobb, ha tudja, hogy most kaptam fontos iratokat a banktól. Tud címet mondani? Igen, ezért is telefonáltam. Szóval végül ideértél? Igen. Igen. Tehát mi volt ez az egész? Ez valamiféle vicc. Vicc, ugye? Szerintem nem olyan vicces. Megerőszakolni egy 15 éves lányt. Erőszak? Nem erőszak volt. Hazugnak nevezed Edit? Szerinted a rendőrség kinek fog hinni? Hogy? De megállapodhatnánk. Mit szólnál 5 lepedőhöz, Bry? Nekem nincs 5000 fontom. Össze tudod kaparni, Bry? Egy középosztálybeli strici, mint te. Nem lesz gond. Miért? Mi rosszat tettem nektek? Csak segíteni akartam. Állj le, Brian! Ez az, kopj le! Ó, Brian! Ezt ott hagytad.
Na, mit gondolsz, Brian? Jó volt? Ez volt, ami kúdod járt ránk. Mi? Ez volt a jelenetünk. Te mondtad, hogy csináljunk egy jelenetet. Te mondtad, hogy meg kell lepnünk. Szerintem tutira megleptünk. Egy jelenet? Igen. Szerinted bele tudjuk venni a darabba? Azt csináltok, amit csak akartok! Bolondnak kellett lennem, hogy a drága időmből 5 percet is rátok vesztegettem. Nem, hogy 5 hónapot bármelyik őtökre, vagy hogy azt hittem, hogy a szánalmas, csökött agyatok valaha is felfoghatná a drámát, vagy az irodalmat. Miért nem húztok vissza mind a mocsokba, ahová tartoztok? Ott maradni! Ott rohadni! Söpredék! Hát ez nem volt valami szép. Jól van. B-terv. Nos, hát ez az. Úgy tűnik, vihar készülődik. Ön szerint élt itt, uram? Miért érzem úgy, hogy ismerem ezt a helyet? Hogy? Ismerem ezt a helyet. Már jártam itt. De az nem lehet, vagy mégis? Egy fiatal fiúról szól, egy ír fiúról. Liam vett egy lakást, ami az Albert Hallra néz. Hát persze, ez az. Csodálatos ez a könyv. Minden ott van a könyvben. Melyikben? Az ágyon fekszik. A vánkos hűvösen simul nyakához. Miközben a mennyezett domborművei elfeledtetik vele nyomasztó múltját. A könyv Max Jennings Gerald Hadleyről írt. Onnan ismerem ezt a lakást. A könyvben volt. Lehetséges ez? De még mennyire, Troy? Nézze! Úgy hívják, Liam Hanlon. Találkozik egy emberrel, egy művésszel. Sokszor lefestette, mindig középkori ruhában. Együtt utaztak. Először Európa, aztán Törökország. Miért nem olvastam el a könyvet? El kellett volna olvasnom. Liam Hanlon a fiú. Találkozik egy festővel, aki többször lefesti középkori ruhában, és a képeket vagyonokért adják el. Minden le van írva. És Liam Hanlon? Volt Gerald Hadley. Igen. Szexuálisan zaklatták, ezért megölte az apját, és elmenekült otthonról. Meggazdagszik, és egy szép nap elmond Max Jenningsnek
mindent. De miért tette volna? Hogyan találkoztak? Emlékszik, mit mondott lelkes Barbara? Max pszichiáter volt, mielőtt írni kezdett. Most már tudjuk, hogy Gerald Hadley transzvesztita, vagy transzszexuális, vagy hogy hívják manapság. Nem lehetséges, hogy felkeresett egy pszichiátert, és ez a pszichiáter Max Jennings volt. Hogy? Jennings fogta, amit Hadleytől hallott, és megírta egy könyvben? A messzi tájakomban. Gerald Hadleynek soha nem volt felesége. Az egész élete hazugság volt. A halott feleség fotója csak álca volt, és valószínűleg ő maga rejtette el, mert tudta, hogy Jennings megláthatja. De Hadley félt Jennings-től. Nem. Ezt csak Amy értette félre. De Hadley attól félt, hogy egyedül marad vele. Attól félt, amit ő Hadley tenne vele. Gondoljon bele, Troy. Maga mit tenne, ha elmondaná valakinek, egy hivatásos orvosnak, egy barátnak, a legbelsőbb titkait, az egész élet történetét, és egy könyv sztoriává válna, mégis mit tenne? Halljam. Megölni. Pontosan. És ez az, amit Hadley tett. Egy italt akarsz? Hozzok neked egyet. Sosem fogjuk pontosan megtudni, hogy tette, de miután Max Jennings visszament a házba, mikor végül kettesben maradtak, akkor kellett megtörténnie. Laura Hutton ott állt, amikor Jennings kijött. Azt mondta, nehezére esett eljutnia a kocsijáig, azt hitte részeg volt. Rosszul gondolta. Megmérgezték, és az első tüneteket érezte. Tehát Gerald Hadley ölte meg Max Jennings-et. De Jennings ölte meg Hadleyt? Nem hinném. Laura Hutton látta Brian Clappert, aki látott valaki mást. Egy harmadik szemét, aki a házhoz tartott. De ki volt az? Az, aki megölte Gerald Hadleyt. Uram! Még egy ruha. Micsoda meglepetés. Ugyanabban a szobában találtuk, uram. Ezt az újságot Honoria Lydiardnél is láttuk. Még egy újság, igen. Először Európa, aztán Törökország. Antalya. Tessék. Kikötő Törökországban. Teljesen vak voltam, félbehajtottam, mielőtt odaadta volna. Ez a Lester. Nem a hajó, Troy, figyeljen jobban, ott lent, nézze. De kik ezek? Ez Ralph Lydiard. Ugyanaz az arc, akit a felesége fotóján láttunk. És a másik? Az Gerald Hadley. Liam, a regény főszereplője, sokat időzött Törökországban, de most már tudjuk, hogy Liam igazából Gerald Hadley volt. Ami azt jelenti, hogy Gerald Hadley is járt ott. Pontosan. És ott találkozott Ralph Lydiarddal. Antalyában. Igen. Ezért rohant Honoria egyből Hadley házához. Bolondult a bátyjáért. Erre kiderül, hogy valaki a faluból ismerte őt. Mit csinálsz? Egy táskát kerestem, Honoria. Hogy becsomagoljak. Ki ez a holmi? Ez mind csupa vér. G.H. Ez itt Gerald táskája, nem igaz?
Honoria ölte meg Gerald Headley-t. Hát persze. Amy majdnem rávezetett, amikor ellent mondott neki. Mikor? Amikor először kérdeztük Honoriát, hogy mit csinált a gyilkosság estéjén, emlékszik, mit válaszolt? Azonnal visszavonultam, fájt a fejem. Ha visszavonultam, nem azt jelenti, hogy lefeküdtem, amire először gondoltam. Amy a következő találkozásunkon el is mondta, ő lefeküdt. Honoria pedig visszavonult a munkájához. Aztán pár perccel később megint elment. Vissza Headley házához. Úgy van. Nem hittem el, hogy ismerte az én Ralphomat. Az én drágámat. Felkerestem még a délután folyamán, de nem volt otthon. És nem beszélhettem azok előtt az emberek előtt. Ezért később visszamentél. Igen. Látnom kellett. Nem várhattam. Gerald? Nem tudtam inni a szememnek. Olyan gusztustalan, olyan alantas. De megkérdeztem Ralphról. Tudnom kellett. Azért mentem oda. És tudod, mit mondott? Tudod, mit mondott nekem? Tudod, mit? Igen, ismertem. A legdrágább Ralphodat. Szeretők voltunk, Honoria. Ő az enyém volt, és én az övé, Honoria. És most kifelé a házamból! Megölte, és utána el kellett vinnie az összes ruháját. Nem akarta, hogy bárki is megtudja. Biztosan teljesen kikelt magából. Kikelt, Troy, ettől bármelyik normális ember kikelt volna. Neked is meg kellett volna halnod, nem csak neki. Istenem, ne! Mit tettél? Ez Ralph. Ide hoztad őt. Megőrültél. Ugorj! Menj az ablakhoz! Ugorj! Nem fogom megtenni neked. Harcolok. Lesznek nyomok. Tudni fogják, hogy te tetted. Azt hiszed érdekel, csak holtan akarlak látni. Azt mondta, holtan akar látni. Csak erre várt.
Éces volt, nem igaz? Az vitte el Ralphot, és ő tudta. És reménykedett. Csak azt várta. Gyerünk, vigyék elő. Jöjj. Don Pedro elfelejtette a szövegét. És Brad? Nem. Lemondta az egészet. Kali! Apa! Jártál dr. Prestonnál? Igen, elmentem. De nem komoly, ugye? Attól tartok, az. Úgy néz ki, hogy allergiás vagyok. Allergiás? Mire? Jaj, ne. Jaj, de. Mi? A macskára. Kilmovszkira. Igen. Úgy érted? A vakarózás meg a tüsszögés? Ez nem vicces. Nem, sajnálom. Kali. De ugye nem fogod rám az egészet, apa? De pokollá teszem az életedet. Magyar hangok: Kőszegi Ákos, Cvetkó Sándor, Menszátor Magdolna, Urbán Andrea, Szokolai Otto, Áron László, Beratin Gábor, Udvarias Anna, Kismari, Szórádi Erika, Törtei Tünde, Faragó András, Várdai Zoltán, Balogh Cecília. Magyar szöveg: Erdélyi Dávid, hangmérnök Nikodém Norbert, vágó Darók Attila, gyártásvezető Lajtai Erzsébet, szinkronrendező Nikodém Gerda. A szinkron a Film Sound stúdióban készült.